Benőtte a moha, potyog a vakolat a dunakiliti faluház teraszáról. Az épület a 90-es években épült, azóta érdemi korszerűsítés nem történt rajta. Idén a tervek szerint felújítják az épületet. Szigetelik a homlokzatot, műanyagra cserélik a faablakokat, ajtókat, korszerűsítik a vizes blokkokat. Dunakilitinek már idénre is sok terve van, de tavaly is kihasználták a pályázatok, támogatások nyújtotta lehetőségeket. Szerencsére a Magyar Közúttal konzorciumban a főutcának egy szakaszán is ki tudtuk cserélni az aszfaltot, és ami ugyancsak a lakosság életminőségében jelentős változást eredményezett, hogy 2021. április 1-től beindult a tanya és falugondnoki szolgálat, azzal a falubusszal, amit a Magyar Falu program keretében szereztünk be. Évelején megújult a villaköz, ami a falu központ része, de nem csak az útfelületet korszerűsítették, hanem dekorációs elemeket, virágágyásokat is kialakítottak, és a Millenniumi kereszt környéke is megújult. A tavalyi évben 110 millió forintra sikeresen pályáztunk csapadékvízelvezető rendszer felújítására, amiből a főutcának és a Kisfaludy utcának egy szakaszán fogjuk tudni a csapadékvizet megfelelő módon elvezetni. A sportpálya melletti területtől a Bozi hídig felújítják az utat, de bíznak abban, hogy a Moson-Magyaróvár és Fekete-Erdő közötti útszakasz után a Fekete-Erdő-Dunakiliti közötti szakaszt is korszerűsítik. Megkapták már az építési engedélyt is a fürdőhely kiszolgáló épületének terveire. Tejfalu-szigeten is van egy olyan önkormányzati terület, ahol közösségi teret fogunk kialakítani, egy pihenő parkkal, kis nyitott épületrésszel, de azt szeretnénk, hogy a Tejfalu-szigetiek számára is legyen olyan terület, ahol rendezvényeket tudunk tartani, illetve ahol a közösségi életet, összejöveteleket ők maguk is ki tudnák használni. A szertárból jár ki az új tűzoltó autóval az egyik önkéntes. Még tavaly májusban, Szent Flórián napján adták át az új járművet. Az előző autónak a kora kikövetelte már, hogy kicseréljük, az 42 éves volt, megfogalmazódott bennünk, hogy csere kellene, de ugye az árakat láttuk, és 8-10 millió forint alatt autó nem volt, és mintha nekünk írták volna ki a Magyar Falu programot, ez adta a lökést. Ennek ellenére is sokba került volna az autó, ezért összefogott a falu az egyesületért. Az önkormányzat az előző árát felajánlotta, így már volt 7 millió forintjuk, és a fennmaradó 3 millió forintot 3 hónap alatt a falu lakói, vállalkozói gyűjtötték össze. A korszerűbb tűzoltóautó 21 éves, és már be is vetették. Bíznak abban, hogy jó ideig segítségükre lesz majd.